Az alábbi ábrán szereplő koordinátorrendszerben B 4,2 és D a 0,4 pont az F egyenesen helyezkedik el. Az A pont szintén az F egyenesen helyezkedik el, az X koordinátája -2. Rajzold be az ábrába az A pontot, és határozd meg az Y koordinátáját. Oké, megkeressük az X egyenlő -2-t, az itt van, és felvetítjük egészen az egyenesig, tehát akkor itt lesz az A pontunk, aminek leolvassuk az Y koordinátáját, ezt a pontot itt, ami 1, 2, H, 4, 5. Tehát az Y koordinátája 5. A C pont a B pont Y tengelyre vonatkozó tükörképe. Rajzold be az ábrába a C pontot, és határozd meg a koordinátáit. Rendben, akkor nézzük, a B pontot itt találjuk, és tudjuk, hogyha ez a tükörtengely, akkor mivel a B pont és a B vesző pontot összekötő egyenes az merőleges a tükörtengelyre, ezért behúzhatjuk ezt az egyenes, úgy ugyanolyan távol kell lennie a B veszőpontnak a tengelytől, mint a B-nek, tehát akkor 1, 2, 3, 4 egységre, 1, 2, 3, 4 egység, akkor itt van a C pont, aminek a koordinátái -4 és 2. -4, 2. Határozd meg az EDB háromszög területét. Hát keressük meg ezt a háromszöget, EDB háromszög, E, D és B háromszög, tehát erről a háromszögről van szó itt. A háromszög területét úgy számoljuk ki, hogy az oldalát és a hozzátartozó magasságát összeszorozzuk, majd osztjuk 2-vel. Tehát nekünk kellene keresni egy olyan oldalt, amihez meg tudjuk húzni úgy a magasságot, hogy le tudjuk olvasni. Ez az oldal pedig a DE oldal lesz. Ennek 1, 2, H, 4, 5, 6, 7, 8, 9 egység a hossza, és a hozzátartozó magasság, mivel merőleges kell, hogy legyen, az itt találhat, az pedig 2 egység. Tehát a területet úgy fogom kiszámolni, hogy a DE hosszát megszorzom ugye a hozzátartozó magassággal, ami 2 egység volt, és osztom 2-vel, vagyis 9-szer 2 per 2, egyszerűsíthetek, ami azt jelenti, hogy ez 9 egység.